Te tudtad, hogy a legtöbb embernek nem azért vannak fájdalmai, mert gyenge, hanem azért, mert nem foglalkozik eleget magával. Gyere, elmagyarázom, hogy miért van így. Nagyon divatosak mostanában a különböző kampányok, illetve kihívások. Csináld meg ezt, csináld meg azt, vegyél részt ezen a programon, csináld 1 órán keresztül, és akkor majd milyen jó lesz. Én ebben nem hiszek. Én azt gondolom, hogy főleg a gerinctréning, illetve az egészség szempontjából a következetes és kitartó munka az, aminek később meg lesz az eredménye. Hogyha csak napi 5 percet tudsz arra szánni, hogy mozogj és gyakorolj, egy kicsit foglalkozz a testeddel, illetve az egészségeddel, annak sokkal nagyobb lesz az eredménye, meg lesz a gyümölcse, mint hogyha havonta egyszer egy akár 1 órán keresztül tartó kihívásban veszel részt, majd utána 1 hónapon keresztül pedig nem csinálsz semmit. Egyszer már készítettem egy hasonló videót, hogy nem kell, hogy ennyi eszköz álljon otthon a rendelkezésedre, hiszen akár a saját testsúlyoddal, mindenféle eszköz nélkül is tudsz olyan gyakorlatokat végezni, ami már jótékony hatással lehet az egészségedre. Végezz naponta 5-10 perc tornát, mozgást, és meg fogod látni, hogy mennyivel jobb lesz az izületeid és az izmaid állapota. Azt sose felejtsd el, hogy a következetesség és a rendszeresség mindig kifizetődőbb és eredményesebb, mint a rendszertelen és össze-vissza végzett munka. Gyakorolj te is minden nap, meg fogod látni, hogy mennyivel jobb lesz az életminőséged. Sok sikert kívánok hozzá!